De akkor, ha mozog, akkor rendben van, ugye? Igen, színműködést is lehet látni. Ez most egyben ő. A színműködés. Igen, az hatalmas jó gyors a szív, és csak olvasni. Hát ez nagyon, ez vibrál szinte. Mondjuk, is felbontás, hogy Tök jó, még a mobilon is látszik. de elég nagy a szíve, nem? Relatíven nagy. Relatíven nagy. Ilyen üteme van. És még meg is tudjuk Egy valamilyen jó, tényleg valami jó képet akkor tud menteni is. Hát igen, hát ez tuszmát. Jó, és akkor csak visszamegyünk a tévébe. Szóval az lehetséges, hogy az a kezével játszik szokja, ilyenkor mi alakult ki nála? Tehát még... Hát gyakorlatilag azt azért túlzás mondani, hogy szopja az ujját, de én arra vagyok kíváncsi, hogy az ott, hogy nem az csak a kezet mozgatja, igen. De minden esetre nagyon jól látni, erre ugyan picit megnyomva sem. A hosszát azt nagyon jól le tudjuk mérni. Múltkor még, amikor itt volt legfölül, és én így Szerintem volt az egész.